halljátok, úristen, úristen, most olyan boldog vagyok, Istenem! Én nem hiszem el. Holnap megkapom a One Direction-es karkötőmet, és... Úristen, de nagyon örülök, úristen. Hú, bazd. Úristen, úristen, örülök. Jézusom. Oh, nagyon örülök, esküszöm. Köszönhetem anyámnak. Istenem, Istenem, köszönöm, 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 köszönöm. Most pedig szeretném elmondani, hogy miért szerettem ennyire bele a fiúkban. Na most ez úgy kezdődött. És ez ebbe... Nem ebbe. 5 évvel ezelőtt is szerettem őket, nem mindegy. De ebbe az évbe tökéletesen belégzottam. Na. Ez úgy volt. Na, szóval. Ez úgy volt, hogy mikor? Melyik hónapban váltok? Melyik hónapban volt várjátok? Most hirtelen nem jut eszembe. Istenem! Annyi pedig itt vagyok. Január, nem. Mikor kezdődött a szünet? Június valahányadikán, mindegy. Így tökre magam alatt voltam, meg minden. És akkor így... Mondom, felmegyek Facebookra. Jól van. És... Hát a nem is igazából úgy, hogy a tévében meghallottam a Story in My Life-ot. Story in my life, and gave her home, spin the love, until she's broken inside, it's frozen. Na, szóval ezt, nincs hangom, szóval mindegy, és egyszer nem tudom, egy csomószor meghallgattam, és úgy nem tudom, egyszer csak így beléjük szerettem, de nagyon, tehát azért konkrétan így kurva nagyon jönnek, és most Isten meg tudni, hogy lesz egy karkötő, úristen. Aj, nagyon boldog vagyok, nem tudjátok elhinni. Nem tudjátok elhinni, mennyire vagyok boldog. Nagyon. Kurva boldog vagyok. Úristen. Mi az? Meg, most megjelent ugye nekik a Drag Me Down, amit tegnap énekeltem, de... Hogy is mondjam, hát szarul sikerült, de eléggé, mindegy. Majd nálam próbálom még egyszer. Nem tudom mikor, de majd valamikor biztos. Na. És... így most ilyen... Tiszta happy vagyok. Komolyan mondom, Istenem, nagyon happy vagyok. Holnap még rendesen megyünk Györgyőrbe is, úgyhogy fú. Nagyon boldog vagyok. Istenem. Ennyit akartam mondani nektek, nagyon örülök, elnézést, így belekiabáltam az enyémben. Nagyon örülök neki. Sziasztok!